Arany János, a rabgója, árvagója áll magában, egy teleken a lágában. Felrepülne, messze szállna, messze-messze tengerekre, csak hogy el van mecsre szárnya. Tűnődi fél lábon állván, elrúgja egyik lábán, váltogatja, cserélgeti. Abban áll a mulatsága. Ha belé unj, újra kezdi. Szárnya mellé dugta orrát. Messze nézne, de ha nem lát. Négy kerítés, négy magas fal. Jaj, mi haszna, bár akarna. Kőfalon nem látni által. Míg az égre fölnézhetne, arra sincsen semmi kedve. Szabad gólyák szállnak ottan jobb hazába, de hiába. Ott maradt ő, elhagyottan. Várja, várja, mindig várja, hogy kinő majd csonka szárnya, s felrepül a magas égig, hol a pálya nincs elzárva, s a szabadság honja kéklik. Őszikében ölt a határ, nincsen rajta gólyamadár. Egy van már csak, ő az árva, mint az arab, ki nem szabad, keskeny ketrecébe zárva. Megkísérti egyszer, kétszer, nem bírná ez szárnya még fel. Hely, dehogy nem bírná szárnya. Csak ne volna hosszú tolla, oly kegyetlen megkuszálva. Árva madár, gólya madár, sose nőki tollat, ne várt. Soha többé, fagyos téli. Mert ha éppen nő is szépen, rossz emberek.